Hihetetlen számomra is, de már az első találkozáskor éreztem, hogy hosszú közös életünk lesz. Szeretem azt, hogy teljesen önmagunk látunk egymás előtt, mindenféle megfelelési kényszer nélkül, hogy a napunk fénypontja az, hogy újra láthatjuk egymást, még előtte csak pár órát is voltunk külön. Már sokszor mondtam neked, hogy valahol mélyen mindig is éreztem, hogy egyszer meg fogsz érkezni az életembe, és amikor így lát, akkor minden a helyére került. Azóta is gyakran mondom, hogy mindenkinek van valahol egy Gáborkája. When you try your best but you don't succeed, when you get what you want but not what you need, when you feel so tired but you can't sleep, stuck in rivers and the tears come streaming down your face, when you lose something you can't replace. Mindig beszéltük, hogy a mi találkozásunk sorszerű volt, és biztosan meg volt előreírva. Néha már ijesztő, hogy mennyire ismersz, sokszor elég csak rám nézned, és pontosan tudod, hogyan érzek, anélkül, hogy bármit is mondanék. Ígérem neked, hogy örökké melletted leszek, és mindent meg fogok tenni érted. Te vagy a legnagyobb támogató, aki minden kétségem ellenére töretlenül hisz abban, hogy bármit képes vagyok megcsinálni. Nem tudok elképzelni egy olyan életet, aminek nem vagy része semmivel, te vagy az egész életem. Nagyon szeretlek. Igen. Igen. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try to fix you. 3, 2, 1. We were talking outside till the sunrise. We stood on the edge of a new life, and the dark alleyway felt like a paradise. Never been the same ever since that.